Tibor. Gyerekek, a mai órán összefoglaljuk, hogy mit tanultunk eddig. Ne ugassál. Várnai Zoli, ki fogsz menni? Most próbálkozom, mint győzik-e a logikai játékkal? Beírok egy egyest. Az neked lesz rossz tanárkám. Az biztos, mert akkor még jövőre is itt fogsz ülni. Tehát Széchenyi István sok pénzt adott a Tisza szabályozására, ugye? Ja, hülye, vett inkább volna egy 8.1-es házi mozit. Zolika, látom, nem is ismered Széchenyit. Miért, fönn van az iviben? Széchenyi a 19. században halt meg. Arisztokrata volt. Tudod, mit jelent az? Ki volt tömve dohánnyal, de nem volt PlayStation-je, meg tetkója. Széchenyi rengeteg nagy dolgot vitt véghez. És akkor most dobjak 6-os golyóval, vazzeg. Fontos ember volt. Apám is fontos ember, mindig a fülén van a Bluetooth. Ez jó, az a felelősség. De Széchenyiről utcákat és tereket neveztek el. Utcát rólam is neveztek el. Melyik utcát? A Király utcát, meg érted? Király. Király. Köcsök. Király. Gyerekek, a jó arisztokrata sokat tesz a magyar kultúráért. Hát öcsém, az tök gáz. Mi az, hogy tök gáz? Tudomány, művészetek, irodalom. Az gáz. És a magyar történelem? Az is gáz. Petőfi, Arany János, József Attila? Gáz. És akkor mi a hélium? Ugat? Megyél vissza. Különben is egy verset se tudsz elszavalni. A magyar tanárnő sírva jött ki az óráról. Ja, mert beírt nekem egy egyes, azt megütöttem mind a 2-20, és tök rendes volt, mert magától kihúzta. És a Jutka néni, a matek tanár, úgy jött ki tőletek, hogy a fejét fogta. Hát csak ráküldtem egy SMS-t, igaz, telefonnal együtt. És te most azt hiszed, hogy én megijedek tőled? Menj már, akkor a tahó vagy, hogy szereted a fokhagymás nápolyt. Hogy mersz ilyen hangon beszélni velem? Akkor beszélek ilyen hangon. Nekem jogaim vannak, vazzeg! Kikérem magamnak ezt a stílust. Én egy több dipnovás tanár vagyok. És ha megütlek? Azt meg ne próbáld. Nem kell próbálni, elsőre menni fog. Zoli, én figyelmeztetlek. Ne ugassam, mert olyat kapsz, hogy eléred a buszt. Menj a helyedre! Vegyétek föl mobillal! Vegyétek föl mobillal! Jaj, Vegyétek mobillal! Még egyszer hozzám érsz, az igazgatóhoz megyek. Lebénítlak, mint Demszki a főváros. Tessék, még kapsz egyet lábbal is. Na. Behívom apádat. Király, akkor ketten verjük szét a fejedet. El vagy tájolódva, kisfiam. Apád most a kezemben van. Apám? Hogy? Megígértem neki, hogy ha mellém áll, tovább mehet másodikba.